Hogyan lehet egyszerűen fiókot létrehozni az Okron? Szeretne kereskedni az Okron? Remek, ebben az esetben azt javasoljuk, hogy hozzon létre egy fiókot. A regisztráció egyszerű, és nem tart tovább néhány percnél. Mit tesz lehetővé valójában az Okron való regisztráció? Licitálni az aukciókon. Kapcsolatba lépni az eladóval vásárlás előtt, és további információkat kérni. Egy helyen kezelni a vásárlásaidat. Több tételért egyszerre fizetni. Értékelést hagyni a tranzakció után. Vagy például használni az Okro vásárlóvédelem programot. Hogyan hoz létre fiókot az Okron? A regisztráció menete nagyon egyszerű. Csak kövesd lépésről lépésre. Kattints a saját Okro, vagy a bejelentkezés gombra. Add meg az e-mail címed, vagy jelentkezz be a Facebookon keresztül. Töltsd ki az alapadatokat, mint név, cím és jelszó, majd erősítsd meg a fiók létrehozását. Ezután elküldünk egy visszaigazoló e-mailt, amelyben csak rá kell kattintanod a regisztráció megerősítése gombra. És kész is vagy. Hogyan zajlik a fiók későbbi ellenőrzése? A fiók ellenőrzése csak bizonyos műveletekhez szükséges, például áru eladásához. Ha az Okron szeretnél eladni, valóban fontos, hogy ellenőrzött fiókod legyen. Kérdezed, miért? Azért, hogy a vásárlók biztosak lehessenek abban, hogy valódi ember vagy, és hogy az eladás mindkét fél számára biztonságos legyen. Két egyszerű lehetőséged van. Elsőként. Gyors ellenőrzés banki átutalással. Ez azt jelenti, hogy a saját bankszámládról elküldesz nekünk egy jelképes, 50 magyar forint összegű utalást, így ellenőrizni tudjuk, hogy a számla a megadott adatokon van vezetve. Másodszor. Ellenőrzés igazolvánnyal. Ehhez elég elküldened nekünk a személyi igazolványod vagy útlevelet fotóját. Mindez az Okro biztonságos környezetén keresztül történik, tehát nincs miért aggódni. Az Okron való regisztráció gyerekjáték. Az ellenőrzés? Csak egy kis lépés számodra, de nagy lépés a többiek bizalma szempontjából.